akkor itt jöttem. Ne! Srácok! Srácok! Ne! Hol Ne! Tesó, leugrottál? nem tudtam elmenni. Bazd meg! Bazd meg! Kurva élet! Bazd Büdös picsába. Vagy Vagy? veszek egy PS Portát. Anyád. Hopp, ne bazd meg! Meg ne haj! Most szopadsz, ugye? Meghaltál? El kell menni. Az ott köd lehet, vagy bracket szóval? Szerintem ez köd. Hullástam köcsög. Gecibe! Köcsökben mentem, dudál valami, meg huhognak. Mi? De sem rendesen dudál. Csak nem Elvitte a... Bracken. Nem a klubka, hanem... A Bracken elvitt, nem? Ja, kitép az agyam. Mert csak ott lett egy kis lúgtott a lépcsőn. Mondom, nem magát. Oda. A kurva életem volt, mert hülye vagy bassz meg. Minusz pénz. Gratulálok. Menj már fel, bazd meg. Ez gyors volt az Imi részéről. Szerintem ott egy Tourette. Vigyázz, mi ott egy turret! Ah! Jön még. Ne! Bazd meg! Bazd meg! A kurva életbe! Engedd el! Bírom, hogy recseg a székkel minden. Eljárok az a világba, az az én hazám. Ez az? Krucs? Mi ez az? Milyen régóta nem kerék? Apverő. A tudomány. Senki meg nem. Csabi, ezt nézd! Mit találtam, nézd! Csabi! Ugye? Bro, éneket De mi az? Mi az? Indíts már kurva hajót! De itt indíts Csabi! Mert megette egy mimik. Nem! Te. Nem látod a crazy? Ja, az meg. De itt volt a mimik? Tesóm, mondom, csak nem menj oda. Ez mi? Belehányt a szájába. Születem. Páp. Születem. Szóval már nem színző szó. Mit mondott a kutya? Ott a Csabi. Zsárva van. Kinyitó, figyeld. Zsákutca, figyeld. Elzárom.
Ez jó volt. Ez most jó volt. Én le. Várjál meg! Ura, de hogy... Kurva életbe. Kicsit bekökítem. Leugrott Egy már utána, innen. csak mondom. Leugrott Ja, utána. Felugrok a tetejére. Faszom, úgy gyerek. Ötöt csak még, hogy van. Bazd meg! Újjaj, mi történik itt fel? Buzulás, kőkemény buzulás. Basszunk. Buzulás a javából. Aj, Istenem Csaba, a kurva életnek a faszába. Van mentem mimik is, tesó. Geci! Akkor ez egy mínuszos. Mi a fasz? Titán is srácok. Erre én mentem rá. A csap! Ja. Felrobban mindenki. Bazd meg. Ez most jó. És jöjjön ki mimik. Jöjjön ki pofomba. Hol vagy? Ugrák! Kinek a kislány? Gyere akkor. Ez miért egy 17-et és ez miért egy 25-öt? Szar ez a játék. Az részből van az egyik lehet. Ja, várj, lámpa. Lamp. Csak ez nagyon kemény agja volt így játékon belül azta. Még aki a kicsit nem becsüli, ennek a kurva anyját, én ezt megértem. Hát igen. Meghalok, figyelj. Moldok is. Még menj hátrébb, és onnan ugorj. Yes! Juhú! A faszomat már! Főleg a szar. Hello, Ötöt Csaba. Nagyon De bekökítem. befosta. De befosta. Ja, ott megy a Csabi! Csabi, engem néz. Ó, jön felém. Ne feléd! Elhúztam, Csabi. Várjál, szétbasszom a fejét. Gyere ide! Jaj! Csap szét a fejét. Csap már szét. Megint. Várjál! Dobd el! Yeah! Igen. Ne menj oda közel! Vigyázzam! Halló? Bazd meg! Ne! Kurva! Nagyon jön! Pultba néz a cápa. Zsákutca. Megbolond. Jó, Csubi. Rossz felé mész, tesó. Cápa! Kiugrottam, nem ugrottam. Ne!